Ez jó. Elbeszéljük. Meseország királynője, meselány, mesebeli cipellője megvan már, fehér, mint a ritka holló, mérete egy paneltömbsor. Őt mégis sokan, sokan, sokan ismerik. Kezében van jogara egy szép nagy kés, azzal vagdos filmklub előtt kenyérhéjt. Tehát fősz, ha megkérik, reggelente kávézik. Bizony őt igen, igen, igen sokan ismerik. Most éppen táncot tanul, szalagért a meselány. Közben keresi, hogy ki lesz a király. Hazatérve ebédet főz, karéneket dúdolgat ő. Most elárulom végre azt, hogy hol lakik. Vörös ország, izzó világ, királynője, egy Dobner leány. Gyermekek nagy álma, óvónők barátja, még a József utcában is ismerik.